Idén rendhagyó módon nagy közönség nélkül rendezték meg a második Géza koronázási menetet, amiben a királyt, valamint Eufrozina királynét és kíséretét keltik életre a fiatalok korhű jelmezekbe öltözve. Akarod-e a neked átengedett országot atyáid igazsága szerint védelmezni? Akarom. A szokás szerint az iskolában lezajlott kampány eredményeként a 12-es Peteli Dániel lett a király, Fischer Jászmin pedig a királyné, akiket a romkertben koronáztak meg a korabeli rituálé szerint. A fiatalok azt mondták, régóta vártak már erre a pillanatra, és amikor zajlott az iskolában a kampány, nem is gondolták volna, hogy ők kerülnek ki győztesként. Nem számítottam győzelemre, tehát ezt... Valamennyire egy kicsit így a haverokkal összeálltunk, csináltunk egy jó kampányt, próbáltunk valamennyire újságot belevinni ebbe az egészbe, és hát nyertünk. Próbáltunk egy kicsit ilyen politikai görbetükröt állítani, tehát ezt az ilyen bejön ez az öltönyös ember esernyőbe, elvágja a szalagot, felavatja a plakátot, valamennyire így próbáltunk mi újítást belevinni, hogy nem is királynak választanak, hanem igazából elnöknek, vagy akármi ilyen hivatali pozíciót választanak ők. Igen. Ez több évtizedes hagyományra tekint vissza, itt mindjárt kezdődik majd a koronázási ceremónia. Izgul? Nem, ezt már évek óta csináljuk. Én már voltam pap is itt, meg csomó feladatot elláttam, tehát nagyjából tudom, hogy működik ez az egész, mik a sorrendek. Annyi, hogy most engem koronáznak. Nagyon izgulok. És nagyon örülök neki, hogy a vírus ellenében is megtartják a koronázást, bár szerény körülmények között, de meg lesz tartva. Nagyon örülök neki. Azért indultam, mert amikor hetedikben voltam, mint egy matek versenyen, az akkori matek tanárommal, akkor láttam a képeket kint a falon, és nekem azóta ez volt az álmom. És 11-ben, amikor 11-esek lettünk, akkor én mondtam a lányoknak, az osztályban én szeretnék indulni, ez így is lett, az egész osztály nagyon támogatott, mindenki beleadott apait, anyait. Aztán a választás napján, amikor összeszámolták a pontokat, az ellenféle szemben egy ponttal nyertem. Fogadd az ország koronáját, amelyet ugyan a püspökök méltatlan keze helyez fejedre, mégis tudjad, hogy a kifejtett erő hatását jelképezi. Légy mindig a külvilágban az igazügy előmozdítója és az egyház buzgó védelmezője. A gimnáziumunk történetében ez egy nagyon régi és szép hagyomány, hiszen 1988-ban, amikor a gimnáziumunk nevet kapott, második Géza király nevét, akkor vetődött föl az a gondolat, hogy kellene ehhez egy iskolai olyan hagyományt építeni, amellyel egy picit a múltat is idézzük. Így történt annak a kialakítása, hogy minden esztendőben a 11-esek közül királyt és királynét választanak a diákok, és azt ünnepélyes formában megkoronázzuk. Természetesen ez a koronázás is fejlődött és változott. Ugye ma ennek egy nagyon reprezentatív módja, amikor itt a Bátaszéki nagy templom melletti romkertben, ugye abban a templomban, amelyet második Géza király alapított, amikor ugye ott tudjuk megkoronázni a királyt. Idén a koronavírus járvány miatt két osztállyal tartották meg a koronázást, amiről felvétel készült, a többi diák online követhette azt nyomon. A felvonulás pedig elmaradt. Eredetileg úgy gondoltuk, hogy ez a városnapjához kapcsolódó rendezvény lett volna, de most a járványügyi helyzet miatt ezt nem szerettük volna bevállalni, hiszen ez egy nagy több száz főt mozgató rendezvény lett volna a felvonulással együtt. Ezért mi most úgy döntöttük, hogy ez egy online koronázás lesz, tehát föl fogjuk venni, és majd vissza lehet nézni. A két osztállyal, igazából akik a királyt és a királynét adják, a két osztállyal rendezzük meg a koronázást egy szűk körben itt a romkertben. Nem lesz felvonulás, tehát az egész iskola nem öltözik be, nem vonul fel, hanem egy ilyen rövidebb verzióval, tehát most 11 órakor történik majd a felvétel, az igazi koronázás, így a gyerekeknek is meg lesz az az élménye, legalábbis a két osztálynak, hiszen ők adták a királyt és a királynét, és magát a hagyományt sem szakítjuk meg.